Jó estét kívánok mindenkinek! Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, a baráti köri tagokat és vendégeinket is. Külön nagy tisztelettel köszöntöm dr. Melis Jánost, Szarvasváros címzetes főjegyzőjét. Örülök, hogy megérkezett. Aki a baráti kör tagja, Babák Mihály, Szarvasváros polgármestere is. Szarvasváros polgármestere is jelezte érkezését, reméljük, hogy meg fog érkezni, akkor majd őt is köszöntjük szeretettel. Dr. Melis János egyébként szintén Szarvasváros barátainak köre kitüntetettje arany emlék plakettet kapott nemrégiben. Ebben az évben is a baráti kör elnöksége eldöntötte, hogy kik azok a személyek, akik átvehetik a szarvasi emlékplakettek bronz, ezüst, illetve arany fokozatait, és most is megkértük a középiskolák vezetőit, igazgatóit, hogy jelöljenek olyan diákokat, akiket érdemesnek tartanak a baráti kör által odaítélt szarvasért emléklapok és könyvutalványok, könyvcsomagok átvételére. Akkor kezdődjék most a kitüntetések átadása. Bődi János, a baráti kör elnöke adja át a díjakat. Egri Gergőt szeretném kérni, hogy fáradjon ide ki. Mielőtt Egri Gergőnek átadnám a díjat, engedjétek meg, hogy őről mondjak egy... De akkor átadom neked a díjat, fogadnám. Egri Gergő a Vajda Péter Gimnázium idei Vajda emlékdíjasa, úgyhogy néhány nappal ezelőtt neki már átadtam egy díjat, az általam adományként támogatott Vajda Péter emlékdíjat a gimnáziumban, illetve a evangélikus új templomban. Úgyhogy külön öröm és megtiszteltetés számomra, hogy ilyen jeles személyiségnek, a gimnázium Vajda Péter emlékdíjasának adhatom át Szarvasváros barátainak köre emlékpakettjét is. Még tehát a kitüntetések átadása úgy történik, hogy előbb kiszorítom ide a kitüntetettet, azután elmondom róla a méltatást, és utána elnök úr és elnök helyettes asszony átadják a díjakat. Egri Gergő a Szarvasi Vajda Péter Evangélikus Gimnázium matematika tagozatán végzett tanuló. Társai közül kiemelkedett, kimagasló tanulmányi eredményével a 4 év alatt. Szorgalmas, együttműködő diák volt mindvégig. A katasztrófa védelmi versenyek aktív résztvevője volt, csapatával a megyei versenyt megnyerve az országos verseny második helyezettje lett. Minden évben sikeresen versenyzett az irinyi és küli országos kémia versenyeken, ahol ebben az évben maga mögé utasítva versenytársait megnyerte a küli kémia emlékverseny országos döntőjét 99%-os teljesítményével. Az őszi érettségi időszakban kémiából emelt szintű érettségit tett, 97%-os eredményével a legjobbak között volt. A középiskolások legrangosabb versenyén az OKTV-n kémia tantárból az országos döntőben 10. helyezést ért el. A tanulmányai mellett jutott ideje a sportra is. A 2019-2020-as tanévben a röplabda diákolimpiai megyei döntőjét megnyerve az országos elődöntőn 2. helyezett lett csapatával. Országos elismerésben is részesült. A Hildegard Alapítvány a kémiai tanulmányi versenyeken kiemelkedő eredményeket elérő diákokat díjazza éves rendszerességgel. Ebben az évben a kuratórium Hartmann díjjal jutalmazta Gergőt. A gimnáziumban pedig ő nyerte el, ahogy az előbb már elhangzott, ebben az évben, ebben a tanévben a Vajda díjat. Jelentkezését a Szegedi Tudomány Egyetem orvostudományi karán szeretné folytatni. Sok sikert kívánunk hozzá a további tanulmányaikhoz. Gratulálunk mindezért Szarvasváros barátainak köre Egri Gergőnek emléklapot adományoz és az értékes könyvcsomagot is átvette. A következő diák, akit szeretném, hogyha kifáradna, Frankó Dániel. Frankó Dániel a Szarvasi Vajda Péter Evangélikus Gimnázium matematika tagozatán végzett tanuló.
Társai közül kiemelkedett mindvégig tanulmányi eredményével és kimagasló sporttevékenységével. Kedvenc tárgyai közé tartozik, illetve tartozott a fizika, több tanulmányi versenyen is eredményesen szerepelt. Kisgyermekkorától sportol. Tehetséges tagja a Szarvasi Karate Klubnak. Rendszeresen ér el sikereket, mind hazai, mind nemzetközi versenyeken. Kvalifikációja sikerült a chilei karate junior világbajnokságra, ahová sajnos a járványhelyzet miatt nem tudott elutazni. Montenegróban a karate kupán első helyezett lett. Idén a Magyar Karate Liga mindkét fordulójában felnőtt kategóriában ezüstérmet hozott haza. Az eredmények eléréséhez kitartó, rendszeres edzés szükséges, ami mellett iskolai feladatait is igyekezettel látta, illetve látja el. Dani határozott, céltudatos diák. A megszerzett tudását magabiztosan tudja alkalmazni, kamatoztatni, ezt mutatják tanulmányi eredményei is. A Budapesti Műszaki Egyetem mechatronika szakán szeretné tanulmányait folytatni. Szarvasáros barátainak köre eredményeiért Frankó Dánielnek emléklapot adományoz, szintén az értékes könyvcsomaggal. Gratulálunk és további sok sikert kívánunk! És még valakit az előbb nem mutattam be, Soványné Nagy Erzsébet, a baráti kör egyik elnök helyettese az, aki az elnök úrral átadja a díjakat, elnézést. Harmadik diákunk Uhjár Tímea. Uhjár Tímea, kérem, hogy fáradj ide. A Szarvasi Székely Mihály Szakképző Iskola ebben a tanévben szépészet ágazatban, fodrász szakmában végzett tanulója. Timi egyik meghatározó tulajdonsága a szerénység, de ennek ellenére vagy emellett elszántan, céltudatosan törekedett, törekszik mindig a tudás megszerzésére, mindegy, hogy irodalomról, matematikáról vagy éppen szakmai tárgyakról van szó. 10. osztályban megnyerte az Improm József helyesíró verseny iskolai fordulóját, ebben az évben megyei negyedik lett, majd a két következő esztendőben már legyőzőre sem talált. Maga biztosan nyerte a megyei fordulókat. Mindkét évben bejutott a verseny Kárpát-medencei döntőjébe, ahol meggyőző pontszámokat ért el. Minden tantárgyból a lehető legjobb eredményeket teljesítette a tanulmányai során, szakmai tárgyakból is folyamatosan a maximumot hozta. Lelkiismeretes, motivált, alázatos, szorgalmas, a szakma iránt érdeklődő diák. A 2020-as évben bejutott az A-szép elődöntőjébe. Az országos eredményeket az érintett diákok írásbeli szakmai érettségi vizsgadolgozatai, valamint az elődöntő fordulóban elért eredményeik együttes beszámításával állapították meg a járványveszély miatt. Tímea fodrászati ismeretek vizsgatártban megnyerte az országos versenyt. Gratulálunk az eredményeihez, további szép sikereket kívánunk mindezen eredményekért. Uhjár Tímeának, Szarvasváros barátainak köre emléklapot adományoz, és természetesen az értékes könyvcsomag is megilleti. Következik tehát a Szarvasért emlékplakettek kitüntetésének átadása. A Szarvasért emlékplakett bronz fokozatát kapja Janecskó Lászlóné Zsuzsi. Szeretném neki fáradni. Janecskó Lászlóné Zsuzsi Szarvason született 1952-ben, és itt töltötte egész eddigi életét. 1970-től az érettségi után 10 évig a Szarvasi Postahivatalban dolgozott, majd 30 év következett a Szarvasi Földhivatalban. Innen vonult nyugdíjba 2011-ben. 1973-ban házasodtak össze Janecskó Lászlóval. Két gyermekük született, akiktől két unokájuk van.
nagyon sok időt töltenek közösen Katával és a kis Dominikkel. 1997 óta, vagyis 24 éve tagja, illetve tagjai férjével Szarvasváros barátainak körének. Nyugdíjba vonulásától kezdődően 10 éve vesz részt aktívan az egyesület életében. Rendszeresen segített, illetve segít rendezvényeink szervezésében, lebonyolításában. Ezek közül kiemelendő a báli rendezvény, a majális, a szilvanapok, a karácsonyi jótékonysági vásárok, a havi klubestek, összejövetelek. Minden esetben nagyon készséges, együttműködő, segítőkész, barátságos. Munkájával nagyban hozzájárult ahhoz, hogy sikeresek és családiasak legyenek ezek a találkozások és rendezvények. A legemlékezetesebb, ami nevéhez, illetve férjével együtt nevükhöz kötődik, fűződik, az úgynevezett Szivornya Parti elnevezésű nyári összejövetel, mely hosszú évekig az egyik legsikeresebb nyárvégi rendezvényünk volt az ő családi birtokukon. Nélküle, illetve nélkülük nem lettek volna ilyen emlékezetesek ezek a találkozók. Áldozatos munkájáért, az egyesületért végzett önzetlen tevékenységéért Szarvasváros barátainak köre részére a 78-es számú bronz emlékplakettet adományozza. Gratulálom! Előtt még nem álltam életemben, és igen, csak 69 évet betöltöttem, de annak ellenére nagyon szépen köszönöm a baráti kör tagtársaimnak, akik rám gondoltak, és kitüntetésre javasoltak, és a baráti kör vezetőségének meg azt köszönöm szépen, hogy jóvá hagyta, és méltányolta eddigi tevékenységünket, meg a dolgainkat a baráti kör tevékenységében. Köszönöm szépen, még egyszer. A következő kitüntetett dr. Lipcsei Nécy Fra Magdolna. Dr. Lipcsei Nécy Fra Magdolna Somogyhárságyon, egy Baranya megyei kis faluban született. Általános és középiskoláit Szarvason végezte. Makon szerzett szakközépiskolai képesítést, majd felnőttként Békés Csabán személyügyi szervező főiskolai oklevelet és a Pécsi Tudományegyetemen okleveles humánszervezői végzettséget. Több mint 3 évtizede a Gál Ferenc Egyetemen, illetve annak jogelőd intézményeiben dolgozik, jelenleg részmunkaidős személyügyi referensként. Szarvasváros barátainak köréhez 8 éve kapcsolódott. 4 évig a Kulturális Bizottság elnöke volt, jelenleg pedig elnök helyettesként dolgozik a szervezetben. Tevékenységével, aktív közreműködésével, szervezőkészségével hozzájárult az egyesület sikeres működéséhez. Versírással középiskolás kora óta foglalkozik. Számtalan verse született, de kiadásra eddig nem gondolt. Több alkalommal adta elő verseit különböző rendezvényeken. Írásai megjelentek a Szarvas és Vidéke heti lap, illetve a Szarvasi Hét oldalain is. Sokunknak örömet okozva több éves, színvonalas költői munkáját a közelmúltban egy terjedelmes kötetben jelentette meg, melynek címe a Föld lehelete. Ezzel a tevékenységevel is gazdagította Szarvasváros barátainak köre eszmei értékét. Szarvasváros barátainak köre az előbb felsorolt tevékenységeiért, munkájáért a 79-es számú bronz emlékplakettet adományozza. Gratulálom!
Tisztelt vendégek, kedves barátaim! Megtisztelő érzés egy összetartó, tradicionális szervezethez tartozni. Átélni a közös vetés és közös aratás izgalmát, és megtapasztalni a másokon segíteni tudás varázsát. És hogyha ezért még ki is tüntetik az embert, az maga a csoda. Köszönöm szépen! Medvegy Mihálynét szeretném ide szólítani. Medvegy Mihályné Szebenyinszki Judit Kondoroson született. 2 éves korában Örménykútra költözött szüleivel. Ott járt iskolába, ahová, amikor beiratták, úgy ment, hogy nem tudott magyarul, hiszen otthon mindenki csak szlovákul beszélt. Általános iskolai tanulmányai után nagyon fiatalon dolgozni kezdett, először a helyi gazdaságban, később a kertészetben. Szerény, csendes, visszahúzódó, az idősebb kollégáival, ismerőseivel is nagyon könnyen megtalálta a hangot, és hamar megbarátkozott velük. Mindig felelősségteljesen, szívesen végezte végzi munkáját. 1970-ben házasodott össze Medvegy Mihállyal, családot alapítottak, 2 gyermekük született. A városi bölcsődében 10 éven keresztül, majd a szarvasi nagypatikában leszázalékolásáig dolgozott. Kollégái nagyon szerették, különösen a finom süteményeiért, azok receptjeiért versengtek. Szarvasváros barátainak köréhez 2012-ben történt belépése óta ő az egyik olyan tagunk, aki önzetlenül, szerényen teszi a dolgát, szorgalmas munkájával képviseli a baráti kört. Szinte valamennyi rendezvényünkön számíthatunk rá. Időt, fáradtságot nem kímélve áll rendelkezésre, éppen azért, hogy a baráti kör bárhol minőségi szinten jelenhessen meg, ha gasztronómiai megmérettetésről van szó. Újításaival több esetben nyerték el gasztro rendezvényeken a zsűri elismerését, emelve a közhasznú egyesületünk jó hírnevét. Az ő általa készített, alkotott ínyenségekkel számos alkalommal több éven keresztül dobogós helyezést ért el az egyesületünk. Minden évben szívesen és aktívan vesz részt a jótékonysági vásár előkészítésében és lebonyolításában is, hozzájárulva az idős, nehéz helyzetbe került kedvezményezettek megsegítéséhez. Mindezen az egyesületért végzett áldozatos tevékenységért részére Szarvasváros barátainak köre a 80. számú bronz emlékplakettát adományozta. Köszönöm, aki itt előterjesztett, és mindenkinek, akik elfogadták, azoknak is köszönöm, hogy ezt a díjat átvehettem. Tatai Lászlót szeretném kérni, hogy legyen szíves ide kifáradni. Tatai László 1993 óta él Szarvason. Munkássága azóta meghatározó a szarvasi médiában. Kezdetben helyi televíziós műsorfelelős szerkesztője, hírszerkesztő a Cernus Rádióban, a Szarvas és Vidéke heti lap külsős munkatársa. 2001-től 2020. december 31-ig, azaz 20 éven át felelős szerkesztője a heti lapnak. 2 évtizedes szerkesztői munkája alatt a heti lap számos formai változáson esett át, miközben tartalmában mindig elsősorban a helyi híreket és információkat tolmácsolta az olvasóknak. Munkájának sikeressége a tartalmas és korrekt tájékoztatásban nyilvánult meg. 2008-ban létrehozta kiadóját és gyors nyomdáját, a Digitális Kalamárist. Ezzel az volt a célja, hogy a várossal kapcsolatos könyvek, illetve szarvasi szerzők könyveinek kiadását gondozza, elősegítse. Azóta számos kiadása megjelent.
Esedik Sámuel írásai, Nádor Jenő város monográfiája, Molnár Béla madártani dolgozata, Lengyel Béla altábornagy emlékiratai, helytörténeti munkák és kortárs falvasi szerzők kötetei. A médiában és a könyvkiadásban végzett munkájában is méltó társa felesége Keserő Zsuzsa. Annak ellenére, hogy nem szarvasi születésűek, de a Szarvason eltöltött közel 30 év alatt végzett tevékenységükkel bizonyították a város iránti elkötelezettségüket, lokálpatriotizmusukat. Szarvasváros barátainak köre a városi médiában több évtizedes közreműködéséért a város lakosságának a gazdasági, kulturális és sport területéről való tájékoztatásáért kifejtett tevékenysége elismeréseként Tatai Lászlónak a 81-es számú bronz emlékplakettet adományozta. Kedves mindenki, kedves baráti körű tagok, nagyon szépen köszönöm az elismerést, jól esik. Én úgy érzem, hogy csak tettem a dolgomat, de hogyha önök úgy látják, hogy ez ennél többre méltat engem, akkor azt még egyszer köszönöm szépen. Gratulálunk az eddigi kitüntetetteknek, és akkor következzék most az ezüst kitüntetések, a Szarvasért emlékplakett ezüst fokozatának átadása. Legelőször szeretném kérni a Körös Televízió képviselőjét, tulajdonosát, Sipor Zoltánt, hogy fáradjon ide. Igen. Illetve Kozák Orsolyát, a Körös Televízió főszerkesztőjét, a díjat ugyanis a Körös Televízió kapja. A mára már a legismertebb szarvasi médiummá vált Körös Televízió a megszűnő helyi rádió szerepét vette át 2002. márciusában. Az akkor már több mint 10 éves elektronikai és informatikai tapasztalattal rendelkező Szeropress PT keretein belül a volt rádiós munkatársak segítségével létrehozott médium indulásakor csak Szarvason, Csabacsüdön és Békésszentendrén látható a Szarvasi Informatikai Kft. Kábeltelevízió hálózatán keresztül. Az azóta közel két évtized során végrehajtott folyamatos műszaki fejlesztéseknek köszönhetően a Körös Televízió mindig a legmagasabb színvonalat igyekezett képviselni. A két önálló virtuális stúdióval, külön hangstúdióval rendelkező médium minden igényt teljesíteni tud, ami a helyi televíziózás megkövetel. A heti 138 óra sugárzott műsor, a napi rendszerességgel jelentkező szarvasi híradó, a három magazin műsor és az ezeket kiegészítő tematikus műsorok kiemelik a Körös TV-t a helyi televízió csatornák közül. Ezt a munkát számos szakmai és nézői elismerés is visszaigazolta. A Körös Televízió megkapta a helyi televíziók országos egyesületének helyi értékdíját, valamint a VOSZ Békés megyei Prima Média különdíját. A Körös Televízió rendelkezik az egyik legnagyobb, több mint 16.500 felvételt tartalmazó digitális archívummal, amely felbecsülhetetlen értéket képvisel. A kezdetben csak három településen látható csatorna mára már 7 kábelszolgáltató hálózatán, két megye 54 településén közel 100.000 néző számára elérhető. Azonban minden műszaki fejlesztésnél fontosabb az az alkotógárda, akik ezeket az eszközöket működtetik, és a felvételeket a képernyőre varázsolják. Ők a teljesség igénye nélkül, akik a műsorokat készítik, a következők. Ambrus György, Bakuja Anna, Bohák Péter, Dóda Tibor, Hegedűs Éva, Korponai Szilvia, Kovács Viktor, Kozák Orsolya, Pártai Lucia, Sipoly Zoltán, Szigeti Anna, és jó magam is ott vagyok a névsorban. Ezúton köszönjük nekik, hogy a Körös Televízió a leghitelesebb és legnézettebb értékközvetítő médium Szarvason. Szarvasváros és a környékbeli lakosság gyors és hiteles tájékoztatása érdekében kifejtett, kiemelkedő tevékenysége elismeréseként a Körös Televízió, mint szervezet részére
Szarvasváros barátainak köre a 47-es számú ezüst emlékplakettet adományozza. Gratulálok! Úgy határozott, hogy mégiscsak én beszéljek. 8 évvel ezelőtt, már álltam ezelőtt a mikrofon előtt, akkor hasonló díjban részesültem. Akkor is úgy éreztem, hogy nem engem illet egy személybe ez a díj, hanem a tévé összes munkatársát. Most ez egy megerősítést kapott, és nagyon büszke vagyok őrájuk, akik tulajdonképpen akkor, amikor a többi ember ünnepel, a többi ember boldog, a többi ember esetleg sír, a többi emberrel bármi dolog történik, az én kollégáim ott vannak és dolgoznak, és tulajdonképpen szinte olyan szolgálatot teljesítenek, ami heti 168 óra, tehát teljesen mindegy, hogy hétköznap van, teljesen mindegy, hogy hétvége van, este, reggel, ha olyan esemény van, mi ott vagyunk. Úgy érzem, ennek a közel 20 éves munkának érett be a gyümölcse, azzal, hogy ez a díj átadásra került, és egy boldogság számomra, hogy az ő munkájuk is elismerésre került. A továbbiakban csak azt tudom ígérni, hogy még többet, még jobban, még odafigyelőbben, és még több ember számára ugyanezt a munkát tovább fogjuk folytatni. Nagyon szépen köszönöm. Mit jelent ez a díj egy ügyvezetőigazgatónak, egy tulajdonosnak? Mi volt az első reakció, amikor megtudtátok, hogy egy ilyen díjat kap a televízió? Hát tulajdonképpen a köszönőbeszédemben is, vagy hát pár mondatomban is már ezt én elmondtam, hogy 8 évvel ezelőtt én már kaptam egy díjat. Azt, mint Sipo Zoltán kaptam a baráti körtől, és most ismételtem, megköszönöm, de már akkor is úgy éreztem, hogy az a díj, amit akkor én kaptam, az nem csak nekem szólt, tehát nem kifejezetten Sipo Zoltánnak szólt, hanem annak a csapatnak, aki úgymond mögöttem áll, vagy mellettem áll, vagy velem dolgozik. Ez a díj, ami ma került átadásra, illetve hát ma kaptuk meg, ez már kifejezetten a Körös TV-nek szólt. Ebbe a Körös TV-be én egy ember vagyok. Kicsit sérelmeztem, nem összesérelmeztem, csak kicsit jobban esett volna, hogyha nem megint én állok a mikrofon elé, hanem valamelyik másik csapattag, de hát mindegy, így jött ki. Gyakorlatilag ez a díj az, amit igazán jogosnak érzek, és igazán magaménak érzem, mert ebbe mindenki benne van, aki itt dolgozik, tehát benne vagy te is, benne van a operatőr, benne van a vágó, meg benne van minden olyan ember, aki hozzátesz ahhoz a produktumhoz, amit gyakorlatilag a nézők akár most is látnak a képernyőn. Mi kell ahhoz, hogy jól működjön egy ilyen csapat? Természetesen a szakmai tudáson, erényeken kívül hogyan kell irányítani a csapatot? Na most lehet, hogy meglepő dolgot mondok, az a jó benne, most nem általánosságban beszélek, én saját magunkról beszélek. Nekem az a jó ebbe a csapatba, hogy már nem kell irányítani. Tehát gyakorlatilag olyan szinten mindenki már tudja a saját munkáját, hogy egyszerűen öröm egy ilyen csapatot vezetni, mert tulajdonképpen csak megbeszéljük a dolgokat, de semmi főnöki instrukció, meg főnöki odahatás nem kell annak érdekében, hogy a dolog menjen. Mindenki értelemszerűen tudja azt, amit neki el kell végeznie. És ami még fontos, én tényleg őszintén azt mondom, hogy azt érzem az itt dolgozó embereken, hogy egyszerűen szeretik, amit csinálnak. Tehát nem látom azt a fajta, bár annak ellenére, hogy tényleg már olyan ember van, aki már 10 éve itt dolgozik, és 10 éve ugyanazt a munkát végzi, és már ilyenkor már lehet fásultságról, meg lehet olyan dolgokról beszélni, hogy már mindenhol máshol lenne, mint ott, ahol van éppen, de valahogy én ezt nem látom. Tehát ez egyszerűen jó dolog így. És valószínűleg, hogy kell egy nagyon jó főszerkesztő.
Ez így van. Tehát tulajdonképpen Orsi az visz... Annak ellenére, mert szerintem a legalacsonyabb, ő viszi a hátán, a legkisebb, ő viszi a hátán a csapatot. Tehát az operatív jellegű dolgok, azok egyértelműen ő rá tartoznak, tehát ő osztja be az embereket, ő rajta keresztül megy az, hogy milyen rendezvényre, kinek, hova kell mennie, mit kell csinálnia, milyen típusú felvétel kell, milyen típusú interjú kell, tehát ezeket mind ő szervezi le, illetve egyeztet, illetve deríti fel azt, hogy milyen események lesznek. Egyértelműen. Akkor, amikor elindult a Körös Televízió, most már több mint 20 éve, 20 éve? Lassan 20, tehát 2002-ben, hát jövőre leszünk 20 évesek, igen. Lassan 20 éve, akkor erre gondoltál, ami ahogyan most működik? Voltak-e ilyen álmaid, hogy ebből ez lesz? Hát álma és reménye mindig van az embernek. Én mindig azt szoktam mondani, amikor valaki más, az ország más tájáról jön, és akkor kérdezi, hogy Körös TV. Igen, mondom, a Körös TV ez olyan, mint az RTL klub, és már félnek is tőlünk, tehát, tehát gyakorlatilag az, hogy a Körös TV milyen legyen, meg hogy legyen, erről volt egy elképzelésem, volt egy olyan fajta, most nagy szó az így, hogy vízióm, hogy ennek a tévének mekkorának kell lenni fizikálisan, most értem azt a területi lefedettséget, amit most már elértünk. Tehát igazán azt mondom, hogy lehetőség volna rá bővülni, tehát területileg még tovább terjeszkedni, de nem látom értelmét, mert gyakorlatilag itt a Szarvas központúság az egyértelmű, tehát itt van a stúdiónk, tehát valahol kell lennie, és onnan egy olyan távolságra van értelme nekünk elmenni, ahol a környező, tehát a szarvasi lakosságnak a környező települsége meg ismeretsége van, tehát ahol még bejönnek azok az információk, amik a szarvasiakat is érdekelheti. Tehát gyakorlatilag egy szarvasra számított 20-30 kilométeres körbe, ott még azok a történések érdekelhetik a szarvasiakat is, illetve viszont, tehát egy gyomaiakat érdekelhet az, hogy mi van szarvason, egy Kunszentit érdekelhet, hogy mi van szarvason, meg egy szarvasit is érdekelhet, hogy mi van Kunszenten, mert olyan távolság, hogyha nagyon akar, még át is biciklizik, tehát ez az a fajta. De az, hogy most mi bemutassuk, hogy teszem azt, mi van Szombathelyen vagy Győrbe, ennek semmi értelme nincsen. Tehát ezért van egy teljesen józan észre belátható fizikális kör, aminek van értelme, hogy ezt megvalósítsuk. Ez én úgy érzem, hogy megvalósult, és most már gyakorlatilag az a feladatunk, hogy itt maximálisan úgymond teljesítsünk, tehát minden olyan dologról, minden olyan eseményről, minden olyan történésről hitelesen beszámoljunk, ami ezeken a településeken történik. Hasonló kvalitású televízió hány van az országban? Egyáltalán ilyen kisvárosokban működnek-e ilyen televíziók, ilyen médiumok? Lehet, hogy meglepőt mondok, az országban közel 500 helyi televízió működik. Na most ebből az 500 helyi televízióból a Helyi Televíziók Országos Egyesületének szűk 100 helyi televízió tagja. Én azt mondom, hogy azok a tévék tagtelevíziók, akik úgymond komolyan gondolják ezt a televíziózást. Na most hát azt kell, hogy mondjam, hogy a Körös TV az a megyeszékhelyi televízióknak a színvonalát eléri. Ezt nem én mondom, tehát ez most én mondom, de alapvetőleg ezt egy objektív felmérés is bizonyítja. Ennek két fő paraméter van. Az egyik az, hogy mennyi a nézőszám, tehát itt a lefedettség az nálunk a közel 100 000-es nézőszám az, ami már tulajdonképpen egy olyan 2-3 évvel ezelőtt elérésre került, tehát ezt tulajdonképpen már hozzuk. És a másik pedig az, hogy milyen műsormennyiséget produkálunk, illetve ami még fontos, és erről egy, hát sajnos nem a legfrissebb, viszont nagyon objektív, egy 4 évvel ezelőtti felmérés történt. Ezt a Helyi Televíziók Országos Egyesülete készítette a tagtelevíziók körében, tehát az a közel 100 tévé, aki az egyesületnek a tagja, ők lettek központilag nézettség szempontjából felmérve, és a Körös TV benne van az első 10-ben, azt hiszem 8. helyen vagyunk, a legnézettebb helyi televíziók között. És ez szerintem egy óriási eredmény, tehát az, hogy mi elmondhatjuk azt, hogy gyakorlatilag a helyi televíziók közül, mert
biztosra veszem azt, hogy a legnézettebbek már önmagában benne vannak az Egyesületben. Tulajdonképpen mi az ország összes helyi televíziója közül a 8. legnézettebb tévék vagyunk, és ez a felmérés, ez független, tehát ne az Egyesület külön megrendelése drága pénzre elkészítette ezt a felmérést, hogy ezt mutatta, hát én azt mondom, hogy még én sem hittem el, de pedig ez van. És viszont nagyon örülök neki. Milyen tervek vannak? Hová, merre lehet fejlődni még? Hát a fejlődés az gyakorlatilag abból áll, vagy abból állhat, hogy azt a fajta műsor minőséget, amit eddig készítettünk, az semmi szín alatt nem lehet lejjebb adni. Tehát ezt mindenféleképpen őrizni kell, és a tovább lépés az egyértelműen abból lehet, hogy még több, még változatosabb anyagot próbálunk a nézők elé tenni. Ami most sajnos ugye ebbe a vírusos helyzetben nem egyszerű, mert ugye csak abból tudunk főzni, amink van, tehát ha nincs esemény, akkor nem tudunk az eseményről beszámolni, de hát bízunk benne, hogy most egy kicsit átbillen a mérleg nyelve, és akkor most csőstül jönnek a dolgok. Ma viszont volt egy esemény, ha már ezt a szót használtad, visszatérve egy kicsikét a csapatra, azért ez is ritkán fordul elő, hogy a csapat, ha nem is teljesen, de a nagy része itt együtt van most, és együtt ünnepel. Így van, és hát én ennek nagyon örülök, és hát mondom, tehát itt nem győzöm eléggé hangsúlyozni azt, hogy itt minden olyan ember, aki ennek a tévének a közelébe van, azt a díjat ugyanúgy magáévá érezheti, mint ahogy én, aki átvettem, tehát ezt mindenféleképpen, hogy mondjam, szeretném tudatosítani, hogy ez egy kollektíva kapta. Zsapkányi Csasztvan Zsuzsannát szeretném megkérni, hogy fáradjon ide. Zsapkányi Csasztvan Zsuzsanna Szarvason született. Házas, 2 gyermekük van. Az általános iskoláit Szarvason, a kereskedelmi és közgazdasági szakközépiskolát pedig Békés Csabán végezte el. Érdeklődési köre a kereskedelem, pénzügy és közgazdaságtan. Az évek során mérlegképes könyvelői, személyügyi szervezői, regionális gazdasági szakértői okleveleket szerzett. Fontos számára az egész életen át tartó tanulás, személyi, közösségi kapcsolatok fejlesztése és fenntartása. Fő munkahelyei voltak az Agrár Innovációs Bank RT, az Öntözési Kutatóintézet, Szarvasváros Önkormányzata Családsegítő és Gondozási Központja, a Körösszögi Kistérség Szociális és Gyermekjóléti Intézménye, és végül a Budapesti Corvinus Egyetem tájépítészeti karának Szarvasi Arborétuma. Több civil szervezetben vállalt és vállal aktív munkát. 2012 és 2020 között Szarvasváros barátainak körének első női elnöke volt. Az Egyesület közösségével az elődök nyomdokait követve új programokat is bevonva látta el a rábízott feladatot, figyelembe véve az új igényeket és ötleteket is. Elnöki választása során jelentős eredmény volt a pénzügyi biztonság, amelyet elnyert pályázatok segítségével sikerült megteremteni. Elnöksége alatt Szarvasváros önkormányzatának képviselőtestülete Szarvasvárosért kitüntetéssel ismerte el az Egyesület munkáját, a város közösségéért végzett tevékenységéért. Az Országos Családok Éve program sorozathoz kapcsolódva az Egyesület tagjaival meghirdette és nagy sikerrel valósította meg a Hétpróbás Páros és a Jövő Kezdete című vetélkedőket. Elnöksége idején több egészség, kulturális, hagyományőrző és jótékonysági program valósult meg. A közösségért való tenniakarás mindig szívügye volt. A jelenleg is futó nagy adminisztrációs munkát igénylő Európai Uniós top pályázattal, az eddigi legnagyobb támogatással az Egyesület növelhette a baráti kör eszközállományát, lehetővé téve Forstner Rudolf gasztrokönyvének megjelenését, közösségi bemutató programok rendezését. Az Egyesületért végzett áldozatos munkájáért Szarvasváros barátainak köre részére a 48. számú ezüst emlékplakettet adom a műsor. Thank you.
köszöntök mindenkit ma este. Nagy öröm számomra, hogy ezt a felismerést megkaptam, de őszintén mondhatom, hogy ez nem az én eredményem, hanem közös eredményünk. Ahogy ez tőlem megszokott, én mindig érzem, még egyszer elmondom, hogy érzelmi alapon működő ember vagyok. Azt gondolom, hogy azok nélkül, a segítők nélkül, akik körülveszik az embert a mindennapokban, nem kaptam volna ezt az elismerést, amit nagyon-nagyon megtisztelőnek érzek. Nagyon szépen köszönöm a férjem segítségét, hiszen 40 éve segít és támogat a dolgaimban, úgyhogy nagy kitartás és energia kell hozzám, és ezt köszönöm neki. Köszönöm a családomnak, akik szó nélkül fogadták azt, amikor esetleg a közösség miatt egy picit ők hátrébb szorultak. De most is itt vannak velem, úgyhogy egyik része már kirándul, másik felünk itt van velünk. Nagyon szépen köszönöm az elnökségnek, aki a jelenlegi elnökség is jelentős számban, és nagyon örülök, hogy így sikerült átadni az elnöki posztot is. Különösen köszönöm Bődi Jánosnak, jelenlegi elnök úrnak, hogy a korábbi években, tehát 8 éven keresztül kemény jogszabályok ismeretével támogatta munkánkat, és felhívta a figyelmet, hogyha szükség volt rám. Nagyon szépen köszönöm a kis seregnek, aki körülvett naponta, hetente, havonta, közös összejöveteleink alkalmával és a tervezgetések során. Nagyon sok segítséget nyújtottak a fiúk, lányok. Én azt gondolom, hogy egy közösségnek így kell működni. Nagyon szépen köszönöm Marianéknak, hiszen ők mindig az élvonalban voltak, és valószínű, hogy továbbra is így marad, úgyhogy ennek is nagyon örülök. És mindenkinek nagyon köszönöm. Köszönöm az előterjesztőnek, aki felterjesztett erre a kitüntetése. Én bízom benne, hogy ez a baráti kör barát marad. Mindenki számára kívánok nagyon jó barátságokat. Építsétek a közösséget tovább, és az elnökségnek is kívánok erőt, energiát, egészséget. Elnök úrnak is kitartást, és köszönöm szépen még egyszer mindenkinek. Nyolc évig voltál a baráti kör elnöke. Hogyan érintett ez a mai nap, ez a mai este? Fantasztikusan érzem magam. Ez egy nagyon nagy örömhír számomra, és nagyon megtisztelő. Igazából csak azt tudom mondani, amit az előttem szóló köszönők is mondtak, hogy tettem a dolgom. És amikor ugye annak idején Dezső István elnök úr megkeresett, hogy vállaljam el ezt a posztot, egy kicsit félve vállaltam el, de úgy gondoltam, hogy az életben soha nem futamodtam meg semmitől, ez is menni fog, és egy csapatot kell vezetni, és a csapat körülvesz, akkor minden sikerülni fog. És én azt gondolom, hogy ez a mai plakett fémjelzi azt a munkát, amit mi közösen végeztünk, hiszen mindenkinek része volt ebben az egészben, mert én azt is gondolom, hogy a fogaskerekek szépen kapcsolódnak egymáshoz, még ha csak egy gondolat, még ha egy biztatás, egy iránymutatás, egy közös beszélgetés alapján jön össze egy ötlet. Melyek voltak azok a legkiemelkedőbb pillanatok a 8 év alatt, amelyek azonnal eszedbe jutnak? Lehet-e ilyeneket találni? Rengeteg. Rengeteg feladatot kaptunk az elődeinktől, és én igyekeztem, a személyiségemből fakadóan is, arra törekedni, hogy lehetőleg megtartsuk az elődeink által megkezdett hagyományokat, illetve újakat is találjunk ki, hiszen mi mások vagyunk egy picit, mert mindenki a saját ötleteit szeretné megvalósítani, amennyiben partnereket talál. Hát itt a baráti körben olyan fantasztikus emberek voltak és vannak, hogy minden ötlet megvalósításra kell, hogy kerüljön, illetve mindent akartunk közösen. És annyira jó volt ez, hogy szinte semmit nem engedtünk el, és büszke is vagyok az egész csapatra,
magunkra, amiért ezt meg tudtuk csinálni 8 éven keresztül, azért a jótékonysági vásárok, amit Miha Lecné Marika indított el, a különböző kis vetélkedők, a kis hagyományőrző összejövetelek, ezeket mind rakosgattuk össze, kiegészítettük egy kis egészségnappal, ami éveken keresztül tartott, és most már odáig fejlődött, hogy a szakma karolta föl, ami régi vágyam volt nekem is, hogy ezek a területek a szakemberekhez kerüljenek, és ott profi módon tudják megcsinálni azt, amit mi csak jó szándékkal, szívből szerettünk volna megvalósítani. Nem beszélve a bálakról, a kitüntetés átadásokról. Hát igen, most már ugye itt a 40 évhez közeledünk, úgyhogy igazából vannak emlékeink, és vannak hagyományaink, és én amiért nagyon büszke vagyok arra, hogy Szarvasi vagyok, és ilyen egyesületnek lehettem a vezetője, női vezetője ráadásul, ami azért az elődeink férfi folyamata, vagy folyama során az egy kicsit más teendőket hoz, vagy másképp jött elő, hogy itt most egy női vezető van, de azt gondolom, hogy itt az érzelmi alap valóban belekerült, és talán egy picit szívhez szólóban tudtuk megszólítani az embereket, és jöttek, és csinálták, és csináltuk, és nagyon jól működött. Azóta is jársz a baráti köri rendezvényekre? Igen, igen, feltétlenül. Most egy kicsit ugyan itt a nyár hevében már az ember kicsit soknak találja azt, illetve be is voltunk egy kicsit záródva most a Covid kapcsán, de azt gondolom, hogy kezd az élet visszatérni, és a vérünket nem tudjuk letagadni, tehát itt most egy remek zenét hallunk, és pezsdül a vére az embernek, tehát a régi emlékek tolulnak elő, pavilloni zene, tehát tényleg azt mondom, hogy az ember csak hagynia kell azt a folyamatot, ami a szervezete alapján beindul. Hogyan telnek egyébként a hónapok, a napok azon kívül, hogy otthon voltunk? Az az igazság, hogy még a pályázati elszámolás rész az egy kicsit ilyen nehézkes dolog lesz, mert nagyon hosszú folyamat, ugye ezt a pályázatot már most nem vesézzük, de 2016 óta zajlik az egész folyamat, úgyhogy már épp ideje, hogy lezárjuk. Itt lesz most egy beszámoló, és azzal gyakorlatilag fenntartási időnk nincsen ebben a pályázatban, tehát fenntartási kötelezettség nincs, így le tudjuk zárni. Ami személyesen engem érint, én azt gondolom, hogy így 8 év után egy picit talán a családomhoz egy picit visszafordulnék, vagy fordulok. Természetesen itt a lányoknak megígértem, hogy meg többeknek megígértem, kértek is, hogy vegyek részt a baráti kör életében. Ezt nem is tudnám másképp megtenni, tehát nem lehet ezt abba hagyni, ezt csinálni kell, mert szívből csinálja az ember. A következő kitüntetettünk Záhogyán Judit. Szeretném megkérni, hogy fáradjon ide. Záhogyán Judit 2012-től a Szarvasért Alapítvány kuratóriumának elnöke. Első ötlete volt a szarvasi nyári bálak hagyományának újragondolása. Így született meg a Bála víz felett jótékonysági célú rendezvénysorozat, amely tehetséges, de rászoruló szarvasi fiatalok egyetemi főiskolai tanulmányainak indulását támogatja. 2013 óta minden évben megrendezésre került. A járványhelyzet miatt 2020-ban maradt el a bál először. A pályázó fiatalok minden évben 200 000 forint per fő támogatást nyertek el. Eddig összesen 34 fiatal kapta meg a támogatást, amire az alapítvány 6 800 000 forintot fordított. 2020-ban az elmaradt bál ellenére is 7 fiatal kapta meg ezt a támogatást. A támogatás forrása adományokból származott. Az alapítvány Závogyán Judit vezetése alatt elsősorban a fiatal tehetségek felé fordult. Ezt célozták a rendszeresen meghirdetett rajz, mese és versmondó versenyek is. Célul tűzte ki továbbá azt is, hogy a rendezvények elsősorban jótékony célt szolgáljanak. Például a húsvéti adománygyűjtés, környezetbarát karácsonyi programok, helyi művészek kézműves kiállítása.
Vezetésével a jelenlegi járványhelyzet ellenére a TOP helyi felhívása keretében a kuratórium megrendezte a Mi Városunk rajzversenyt, amelyre 180 gyermek és fiatal nyújtotta be alkotását, és a művekből rendezett kiállítást több mint 300-an látogatták meg. Videófelvételek segítségével lezajlott a mesemondó vetélkedő 29 videó, 95 gyermek részvételével és a versmondó verseny is. Jelenleg szervezés alatt áll a Mi Dalunk című dalverseny. Az elmúlt 8 év alatt elnyert 28 alapítványi pályázatot és az alapítvány bevételének dinamikus növekedését érte el. Mindezen tevékenységének elismeréseként Szarvasváros barátainak köre Závodján Juditnak a 49-es számú ezüst emlékplakettet adományozta. Kedves barátok, kedves vendégek, nagyon szépen köszönöm ezt az ajándékot azoknak is, akik felterjesztettek és akik jóvá hagyták ezt. Én is úgy gondolom, hogy csatlakozom az előttem szólókhoz, teszem a dolgomat a kuratórium tagjaival együtt, és ez pontosan így van, hogy soha nem lehet egyedül, egy fecske nem csinál nyalat. Mi is a kuratóriummal azon dolgozunk, hogy azokat a munkákat, amiket azt gondolom, hogy mikor leszületünk, küldetésként kapjuk, akkor teljesítsük. Én azt gondolom, hogy nekem az a küldetésem, hogy tanítsak. És a tanítás az mindig is az életem része volt. Az, hogy felkaroltuk a tehetséges gyerekeket, ez számomra egy nagy öröm. Nagyon sajnálom, hogy nem tudjuk megrendezni a bálat, ezt a helyzetet nem mi okoztuk. De remélem, hogy ebben az évben is az adományokból nem lesz hátránya azoknak a fiataloknak, akik a 2020-21-es tanévben folytatják tanulmányaikat. Úgyhogy arra biztatlak benneteket, kedves fiatalok, akik itt ültök, és gratulálok nektek, hogy pályázzatok, hiszen szeretnénk meghirdetni ezt a pályázatot, akik pedig megtehetik mecénásként, azokat pedig arra kérem, hogy támogassák ezeket a fiatalokat, és remélem, hogy azokból az adományokból, amit eddig is kaptunk tőletek, sikeresen fogjuk támogatni azokat a rászoruló fiatalokat, akinek a továbbtanulása nehézségbe ütközik. Még egyszer nagyon köszönöm. Egy kitüntetettünk maradt a végére. Szarvasváros barátainak köre a Szarvasért emlékplakett arany fokozatú kitüntetést ítéli most oda Bukovinszky Bélának. Bukovinszky Béla a Szarvasi Vajda Péter gimnázium elvégzése után 2 évig Brazíliában a Fortalezai székhelyű állami egyetemen folytatott közgazdasági tanulmányokat, majd a budapesti külkereskedelmi főiskolán szerzett külkereskedelmi áruforgalmi diplomát. 2018-ban a Szent István Egyetem élelmiszertudományi karán a sörfőző mester szaktanácsadó diplomát is megszerezte. Pályáját 1992-ben a Vas és Fémipari Szövetkezet külkereskedelmi osztályvezetőjeként kezdte. 1993-tól a Coca-Cola Magyarország Kft. Békés megyei depó igazgatója. 2000-től a Delta Fest rendezvény szervező Kft. Tulajdonosaként, stratégiai és marketing vezetőjeként szervezte a Tokaj Egyalja Fesztivált, a Szegedi Ifjúsági Napokat és a Zánkai Balaton Fesztivált. 2013. április 10-én a Szarvasi Arborétum mellett mintegy 2 hektáron megnyitotta Európa legújabb makett partját Szarvas történetének egyik eddigi legnagyobb magánerős turisztikai attrakcióját, a Szarvasi Mini Magyarország Makettparkot. A Kárpát-medence és a történelmi Magyarország mértani középpontjában lévő turista látványosság történelmünket, hagyományainkat, építészeti nevezetességeinket mutatja be. 2019-ben 125 ezeren,
Megnyitása óta pedig 750 ezeren látogatták. Így az elmúlt 7 év alatt mind látogatószámban, mind a szolgáltatásait tekintve felzárkózott a legnagyobb európai makettparkokhoz. A Mini Magyarország makettpark 8 dolgozónak biztosít állandó, és további 10-nek pedig idény jellegű munkát. Működése során sem állami, sem önkormányzati támogatást nem vesz igénybe. Bukovinszky Béla tulajdonosa és ügyvezetője a Békés Szent Andrási Szent András sörfőzdének is. Elnökségi tagja a Magyar Fesztivál Szövetségnek, alapítója a Szerencs, Tokaj, valamint a Szarvas Békés Szent András destinációs menedzsmentnek, amelynek elnökeként és alelnökeként is dolgozott. Rakamazváros díszpolgára, Szarvasváros turizmusáért díj és a VOSZ év vállalkozója díj birtokosa. Szarvasváros gazdasági fejlődését és széles körű ismertségét, elismertségét segítő, a város és környezetének, illetve környékének építése, szépítése, idegenforgalma érdekében kifejtett kiemelkedő vállalkozói tevékenysége és közéleti tevékenysége teljesítménye elismeréseként Bukovinszky Béla részére Szarvasváros barátainak köre a 6-os számú arany emlékplakettet adományozza. Díjat, borzasztó megtisztelő. Amikor először hívott föl János ezzel a gondolattal, akkor kérdeztem, hogy mit keresek én ebbe a dologba, mert én ugye Tatai Lacit egy kicsit plagizálva, tulajdonképpen csak a dolgomat teszem. És ez, hogy ne tudjunk én álszerénységnek, de annyi mindent dolgot felsorolt itt rólam, Marian, hogy eszembe jutott Örkény István egyik híres gondolata, hogy annyi mindenhez nem értek, hogy az már sokoldalúságnak számít. Tehát egy kicsit olyan sok értékes ember kapta már meg ezt a díjat, hogy egy picit, egy, tényleg őszintén egy kicsit ilyen kívülállónak érzem ebben a dologban magamat. Úgyhogy, és nem is kaptam még igazából így ilyen helyi elismerést, főleg egytől az Egyesülettől. Úgyhogy én azt tudnám mondani, hogy ez a díj, én nagyon szépen köszönöm ezt a díjat, de ez igazából elsősorban a családomat érinti, aki elviselte azt a pár évnyi hülyeséget, amit én itt a mindenféle gondolataimmal és ötleteimmel rázudítottam a közvetlen környezetemre. És ami talán még legalább ilyen fontos, hogy az a társaság, aki üzemelteti a parkot, az én beosztottaim, dolgozóim. Igazából ez a díj, ezt tulajdonképpen nekik is fel fogom ajánlani, hogy így közösen kaptuk meg, mert az ő munkájuk nélkül ez nem érne semmit. Tehát tulajdonképpen én csak kitaláltam, ötleteltem, aztán a végrehajtás már az övéké. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, és a többieknek is gratulálok. Amikor értesültél a kitüntetésről, mi volt az első gondolatod? Hát az első gondolatom az volt, hogy megkérdeztem a Bődi Jánost, aki a baráti kör elnöke, hogy biztos, hogy jól gondolja ezt, mert akik megkapták eddig ezeket a díjakat, azok elég komoly emberek hozzám képest, vagy én azt gondolom legalábbis. És nem gondoltam, hogy van-e helyem ebbe a csapatba, és mondta, hogy hát, hogy ez még nem dölt el, hanem majd lesz egy elnökségi szavazás, és nagyon megtisztelő, hogy rám gondolt az elnökség ebben, vagy akik szavaztak az Egyesületen belül, arra, hogy én kapjam meg ezt a díjat. Igen, ez a 6. sorszámú arany emlékplakett volt. Bronzot, ezüstöt nyilván sokan kaptak már a városban, illetve a szarvasiak, akik elszármaztak már Szarvasról, különféle nagyon fontos tevékenységekért. Arany emlékplakett valóban ez a 6., ami kiadásra került. Nagyon sok mindent felsoroltam én a méltatásodban, a méltatásban. Melyik az a tevékenység, ami mindezek közül a legfontosabb számodra? Hát amiért, hogy az elmondás szerint, amiért most kaptam ezt a díjat, az tulajdonképpen a Mini Magyarországról összefüggő tevékenységem, tehát tulajdonképpen egy ilyen turisztikai, kulturális tevékenység. Én mindegyikre egyformán büszkén vagyok, mert ezek különálló dolgok. A Mini Magyarország az egy hobbi is, üzlet is, küldetés is, abban van kulturális üzenet is, meg mindenféle egyéb dolog is. Az egy nagyon komplex dolog, de alapvetően szórakoztat. Tehát
a kollégáim nélkül nem működne természetesen. Tehát ez egy olyan ügy, és ezt nem ilyen álszerénységből mondtam ott a díjátvételekor, hogy legalább annyira illeti a kollégáimat is, mert nyilván egy dolog kitalálni valamit, meg létrehozni, de hogyha azt nem jól üzemelteti az ember, vagy nem nincs a napi operatív munka jól, vagy hatékonyan végezve, akkor az nem fog működni. És hát itt ezt látom, hogy most a kollégák elég jól csinálják ezt. A kollégák mit szóltak a díjhoz? Tudnak már róla? Hát még nem, Timi tud. Clement Timi, ő ugye a parkvezető, tehát úgymond a legfontosabb kollégám ebben a tekintetben, mindenki egyformán fontos, de ő a csapatot, ő irányítja, ő már tud róla, és mindjárt majd a többiek is fognak róla tudni, mert ugye most azt kell tudni, hogy nem soká egyébként a múzeumok éjszakája kapcsán éppen a Mini Magyarországban is van program, pár percen belül, ahogy besötétedik, és akkor nyilván elmondom a kollégáknak, hogy erre együtt lehetünk büszkék. A másik nagyon fontos tevékenység pedig a sörfőzde Békés-Szent Andráson. Igen, az is valahol hobbi is, meg szerelem is, meg üzlet is, de az nyilván egy másik dolog, mert ugye egyrészt az mégiscsak Békés-Szent András, ami a szarvasi baráti kör szempontjából talán egy kicsit kívüleső, kompetencián kívüleső dolog. Úgyhogy én azt gondolom, hogy véletlenül nem tartozik most ide. Nyilván ez egy nagyon fontos dolog számomra is, meg a vállalat számára is, hogy elmegy az ország másik felébe, vagy akár külföldre az ember, és ott talál Szent Andrási sört, az egy nagyon jó dolog, és tényleg az ember büszke rá. De azt gondolom, hogy ez a történet, ez most kifejezetten Szarvasról szól, és kifejezetten mondjuk a Mini Magyarországról. Így van, de azért én mégiscsak sorolom azokat a tevékenységeket, amivel te foglalkozol, hiszen igazából a te személyedről is szól, és a személyednek is szól ez a kitüntetés. Szó volt itt még természetesen a fesztiválokról is. Az most talán már nem működik. Igen. Hát ha szabad ilyen furcsán fogalmazom, de én nyugdíjba mentem a fesztiválokból, tehát én nem csinálom már nagyjából 5-6-7 éve, sőt több, 7-8 éve nem csinálom már a fesztiválokat. Egyrészt nyilván korfüggő is, tehát azért ott az egy másik dolog. Másrészt azért nagyon átalakult ez a piac, a fesztivál piac Magyarországon, tehát főleg most így a Covid, az meg aztán különösen betett a fesztivál szakmának, nem is tudom, mi lesz velük. Kicsit talán örülök is, hogy én ebből kiszálltam, de nem is volt már megnyugtató számomra, tehát az már nem élvezetes munka volt a végén. De eleinte nagyon motivált, ugye 10 évekig csináltam, 15 évig csináltam, hogy pontos legyek, de aztán a vége már nem volt. Ugye akkor volt a pénzügyi válság, ugye 2012-ig tartott körülbelül a 9 és 12 között, azért az nagyon betett annak a szakmának, meg az egész országnak is akkor, ugye nyilván a svájci frankos devizahiteles válság, sok minden gyakorlatilag az egy pénzügyi összeomlás volt világszerte, és az nyilván megsínlette az a szektor is, mint hogy most a Covidot megsínli mondjuk a vendéglátás. Hát, de ez egy másik sztori. Azt hiszem, az most talán egy picit ez egy múltbeli dolog. De ez is hozzátartozik a te személyiségedhez, illetve egyéniségedhez. Beszéltél a kollégákról, hogy ők mennyire fontosak, és a díj egy része őket is illeti, és a családról is beszéltél, megköszönted a családodnak is, hogy lehetővé teszik azt, hogy te ilyen sokirányú tevékenységet folytass. Hát igen, mert azért, amikor az ember ilyen dolgokkal foglalkozik, annak vannak ilyen jó része is, mint hogy most itt beszélgetünk, meg kap az ember egy díjat, de alapvetően ez nagyon sok lemondással, meg éjszakázással, meg idegeskedéssel, meg konfliktusokkal jár, és azért ez nagyon fontos, hogy az embernek vannak úgy szülei, felesége, gyerekei, akik ebbe a dologba úgy támogatólag tudnak részt venni, vagy minimum nem visszahúzólag. És én ezt azt gondolom, hogy mindig megkaptam az összes ötletemnél, hogy támogatóan álltak hozzá, és ez most is így van. Tehát ez nem is múlt idő. Vannak újabb ötleteid? Lesznek még meglepetések? Hát jó kérdés. A Mini Magyarországgal kapcsolatosan nyilván szeretnénk fejleszteni. Most azt tudni kell, hogy a Mini Magyarország az ugye az egy bérlemény. A sztori az a miénk, de az valójában a Szent István Egyetem, illetve most a Magyar Élettudományi Egyetemnek a területén, tehát az Arbajtom területén van. Oda nyilván egy hosszú távú bérleti szerződés kell ahhoz, hogy ott érdemben be lehessen ruházni, vagy fejleszteni lehessen, hogy az biztonsággal működjön. Vannak ilyen terveink természetesen, de ugye ennek meg kell várni a sorát.
Ugye most ez egy komoly átalakulás volt így az egyetemek kapcsán, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy picit így pihen. Arról nem is beszélve, hogy ugye a tavalyi év a Covid miatt azért az minden ilyen turisztikai beruházást egy picit így lestoppolt. Úgyhogy az ötletek azok így zsebben vannak, meg a fiókban. De hogy mikor lesz belőlük megvalósulás, az nyilván annak a gazdasági helyzetnek, meg ennek a Covid helyzetnek is erősen függvénye. Úgyhogy igen, vannak ötletek, persze. Visszatérve egy kicsit a csapatra, a csapatmunkára, a kollégákra, mit gondolsz arról, melyek egy jó vezető erényei, ha meg lehet ezt fogalmazni? Húha, hát nem tudom, hogy erre én vagyok a legjobb válaszadó. Nagyon sok tanulmány van erről. Hát nyilván az nehéz, tehát én nem vagyok polihisztor, és nem gondolom, hogy meg tudok válaszolni arra a kérdésre, hogy mik a jó vezető erényei. Azt tudom elmondani, hogy én mit csinálok. Én úgy csinálom, hogy én az a fajta vezető vagyok, aki nagyon nagy önállóságot ad a kollégáknak. Tehát ugye vannak azok a típusú vezetők, akik egy kicsit így a saját árnyékukat ráteszik a többiekre, ami egyébként bizonyos tekintetben akár működőképes is lehet. Én nem ez vagyok. Én nagyon nagy önállóságot adok a kollégáknak. Én hiszek abban, hogy a kreativitás, meg a... Mindig azt szoktam mondani a kollégáimnak, hogy a nem döntés nél is jó, tehát a rossz döntés is jobb döntés, mint a nem döntés. Tehát én hagyom őket hibázni is, és akkor csak azt téved, aki dolgozik, és akkor megyünk előre. Én azt látom, hogy ez így működőképes. Harányok, szép estét kívánok, kedves vezetőknek! Zsakla, első zsorlát kitüntetetteknek, és mindenki másra követ, hogy végre megint összejöhet. Ebben egy hatalmas védekezési munka volt, amelyet mindenkinek köszönök, mert anélkül nem tudtuk volna megvédeni magunkat, hogyha önök is és a város polgár is nem veszik komolyan. Komolyan vették és megmaradtunk, sajnos vannak veszteségeik, akik barátaink voltak és nincsenek ma már itt közöttünk. Hát örülök, nehéz megemlékezni, mert hogy hiányzanak. De hát ilyen egy ilyen helyzet. Igyekeztünk minimalizálni a veszteségeket, a problémáinkat meggondoltuk, hogy mit, mikor, hogyan tegyünk, de igyekeztünk nem túl bonyolítani az életünket, hogy túléltük, meg vagyunk és itt vagyunk. Ma ez a legnagyobb érték, hogy itt vagyunk. És akkor köszöntöm önöket Szarvasváros képviselőtestület és Zankó Béla képviselő nevében is, mert hogy nagyon fontos számunkra minden civil szervezet is, többek közt a legelső, legnagyobb, az pedig a Szarvasváros barátainak köre. Fontosak számukra, mert hogy a családok után azért civil szervezetek adják a város közösségét. Sokban segítik a munkánkat, vállalkozó, hivatalnokok és mások különböző területen, ahol dolgoznak, és így tudjuk kompletírozni és megértetni magunkat, elfogadhatni alkalmasint, amit teszünk a közösségért. A közösségért dolgozni, ezt tudják, nagyon nehéz dolog. Ugye sokan vagyunk és másként gondolkodunk bizonyos dolgokról, de hát ez már csak így van a természetben. Végezetül hallit, hogy mondják, hogy a nőnap is elmaradt. Elég sajnálatos módon. Úgyhogy János, én kiszolgáltam annak idején májusban a baráti kör boldogsághormon termelő csokoládé ajándékával és köszöntőjével, de nem tudta végrehajtani és megosztani. Nem volt alkalom rá, és nem találtuk meg azt a lehetőséget, hogy köszöntsük önöket. Még egyszer, kedves hölgyek, nagy mi tisztelettel köszöntöm. Elnök úr is a magam nevében is kedves mindannyiukat, és persze a fiúkat is, mert a férfi nap is most nemrég volt. Képzeljük el, egy polgármester asszonytól kaptam férfi napra köszöntést. Kérdezik, nem kaptam még ilyet, és egy hölgytől kaptam. Úgyhogy most át szeretném adni, hogy hajrá fiúk, mert ti is fontosak vagytok az életünkben, a családok életében, úgyhogy még egyszer gratulálva képviselőtestet nevében is a kitüntetetteknek. Jó dolog elismerni egy közösségen belül, aki valamivel többet tett, nem csak magáért, hanem a közösségén is. És ezáltal a város sikerült. Hajrá, Szarvas! Köszönöm, hogy megtettem. Néhány órával ezelőtt megtörtént a baráti kör által adományozott kitüntetések átadása, és azt gondolom, hogy egy kicsikét különleges alkalom volt ez a mai. Szarvasváros barátainak köre egy kitüntetési szabályzatot fogadott el még a 2000-es évek legelején. Ez még Dezső Pista elnöksége idejére datálódik. Ezt a kitüntetési szabályzatot évek óta alkalmazza a baráti kör mindenkori elnöksége. Ezt némi túlzással
a szarvasi Oszkárnak is szokták nevezni. Én ugye tavaly július 25-én lettem baráti kör elnöke, és akkor a elnöki választásom után már elég gyorsan jött a kitüntetések átadása, de ez a február utolsó hetében esedékes baráti köri bál, tehát hogy decemberben, januárban el kellett gondolkodnom arról, hogy akkor ezt hogy fogjuk majd a Covid ellenére megcsinálni, lebonyolítani, és január közepén, ahogy az rendes, normál körülmények között szokás volt a korábbi elnökség részéről, és kiírtam a e-mailben, megküldtem a felhívást a baráti kör valamennyi tagjának. A kitüntetés szabályzat röviden azt tartalmazza, hogy a baráti kör minden tagja tehet javaslatot, de csak a baráti kör tagja, és hát minden szarvasért tevékenységét elismerésben részesítendő polgárt illethet ez az elismerés. Ezt a felhívást én közé tettem valamikor január közepén, azzal, hogy majd akkor ugye egy riport keretében elmondtam, hogy februárban reméljük sikerül megtartani a vállat. De ez nem sikerült. Január közepén közé tettem a pályázatot, nem közé tettem, hanem megküldtem a baráti kör tagjainak. Erre beérkeztek a javaslatok február végén, aztán február végén úgy tároltam a számítógépen, mert nem nagyon tudtam vele mit kezdeni. Május kellett kivárni ahhoz, hogy most nem akartam online döntést hozni a kitüntetésekről. Május végére hívtam össze, május 25-ére hívtam össze, elnézést. Azt a elnökségi grémiumot, amely dönt a kitüntetésekről, május 25-én döntöttünk a kitüntetésekről, és akkor már tudtunk volna dönteni arról is, hogy akár az Árpád dísztermébe, én reménykedtem is abban, hogy ez még az Árpád dísztermében is átadásra kerülhetnek ezek a kitüntetések. Erre nem került sor, és ezt követően találtam ki ezt a mokkát. Itt ugye ötleteltünk, hogy a vadászkürt, a mokka, így került ez a mai június 26-a rendezvény itt a mokkában megrendezésre, ahol végül is a baráti kör kitüntetési szabályzata szerint átadhattuk a baráti kör kitüntetését. Egy aranyat, 3 ezüstöt, 4 bronzt és 3 tanulót a 2 középiskola igazgatójának a javaslata alapján, 2 gimnáziumi és 1 szakmunkásképp szakképző centrumos hallgatónak adtuk át az emléktanulói emlékplakettet. Ha valaki nem baráti köri tag, persze hívunk, várunk mindenkit, minél többen legyenek azok, akkor hogyan teheti meg a jelölését, ha szeretne valakit esetleg jelölni? Hát úgy, hogy baráti köri tagot kér fel a jelölésre, ez ennyire egyszerű. Tehát én azt gondolom, ugye amikor engem július 25-ig elnöké választottak, én erre a tisztítő közgyűlésre egy teljesen új alapszabályt készítettem, akkor is hangsúlyoztam, és most is úgy gondolom, hogy a kitüntetési szabályzat, ami hát nem egy közgyűlés által elfogadandó szabályzat, mert az elnökség is alkothat ilyen szabályt az alapszabály kivételével, én ezt jónak tartom, és egyönre nem is látok a mai események okán sem arra semmilyen különféle, vagy semmilyen okot, hogy ezen módosítást kezdeményezzek, úgyhogy ez jó, úgy látom, hogy működik. Itt talán az a lényeg, hogy most június 26-a van, ha minden igaz, akkor jövőre február végén tartjuk a baráti köri bálat a sok 10 éves hagyománynak megfelel, tehát most már lehet készülni a következőre. Én egyébként elmondom, hogy már elkezdtem készülni, mert ugye az emlékplakett készítése kapcsán már 1 arannyal, 3 ezüsttel és 4 bronzzal körülbelül hasonló nagyságrendben, mert az idén én már készítettem plaketteket, gondolva arra, hogy ha tényleg fél éven belül kell ezt megcsinálni, akkor bátran írhassam ki majd mondjuk januárban, hát az még azért fél év, ezt a kitüntetési szabályzat szerinti felhívást, és akkor dönthetünk februárban, vagyis át is adhatjuk a baráti kör kitüntetéseit. Azt hiszem, hogy ez most egy nagy, hogy is mondjam, megkönnyebbülés, hogy megtörtént ezeknek a kitüntetéseknek az átadása, hiszen tényleg hónapok óta készültünk rá. Milyen tervek vannak még a nyárra? Vannak azért még programok, amelyek várnak a baráti köri tagokra? Hát én felvázoltam most csak a következő 3 hónap programját. Július 1-én lakitelekre mennénk egy kormány által szervezett kirándulásra, egy egész napos kirándulásra, ami szerintem nagyon jó program, és
még a 36 jelentkező teljes egészében nem telt be, még 4-5 jelentkező, még a csütörtöki indulásig jelentkezés megtörténhet. Aztán aratónapról nem beszéltem a elnöki beszámolómban. Závoda Feri meghívott minket az aratónapra, ahol a baráti kör megint nagy számban képviseltetheti magát. Cséphadaró versenyen, főzőversenyen vehetünk részt, erre már az elnökségülésen fel is kértem a baráti kör által baráti kör képviselőit, akik a cséphadaró versenyen és a főzőversenyen majd részt vesznek. Ezt követi augusztus 3-án a Midi Magyarország Makett Parkban egy Bukovinszky Béla aranyemlékplakettes kitüntettetünk meghívására egy látogatás, majd egy grillparti a Galéria Grill teraszán, aztán a Hobó, illetve a Stobben zenekar augusztus 8-án lép fel, reméljük nagy számú közönség előtt a vízisínpadba, a vízisínpadon a baráti kör támogatásával, augusztus 15-én a most éppen főpróbáját tartó Szarvasi Hobó zenekar játszik Peres Mihály vezetésével. Azt követően augusztus 28-án tartjuk nyárbúcsúztató kerti partikat, és szeptemberre egy nagyszabású tokai bortúrát szervezek, amelynek az előkészületei már folyamatban vannak, de még bennem sem kristályosodott ki teljes egészében a végleges program, úgyhogy ha az meg lesz, akkor azonnal értesítem majd, és körözöm a általam elképzelt programtervezetet, és várom a jelentkezéseket. Azt gondolom, hogy ez igen gazdag program, tehát a baráti köré tagokra jó néhány nagyon színes találkozó vár. Melyek azok a programelemek, vagy melyek azok az elvek, amelyeket átvett az előző vezetésből, illetve melyek azok az új gondolatok, amelyek alapján igyekszik vezetni a baráti kört? Hát az előző vezetés a baráti körnek nagyon jó volt. Ennek tanul bizonysága az, hogy a korábbi 8 évig elnöklő Zsapkán és Zsuzsit ma ezüst emlékplakettel tüntettük ki. Én a programokból nem gondolok elvenni, hanem inkább csak hozzátenni. Inkább újabb ötletekkel szolgálni. A szoboravatás volt az az eredeti ötlet, amit én javasoltam. Most a baráti kör emlékkövének a helyreállítása a Ligetben lenne egy következő program, ami nem volt a korábbiakban. Ez a bortúra, ezt én 13 évig a korábbi elnökség, meg még az azt megelőző elnökség időt is csináltam, tehát ezek nyilván nem újak. Ezeket színesíteni, feleleveníteni, megújítani kell egy kicsit. Hát aztán nyilván még várom az elnökségtől is az ötleteket, mert azért az elvem az, hogy nem én azért javasoltam az alapszabálytervezetben is 11 tagú elnökséget, ami nagyon jól működik regnál, hogy minden elnökségi tagnak legyen szava, ötlete, javaslata, ne az elnöktől várjanak minden, de én úgy látom, hogy ez így történik, ha nem, akkor az elnök figyelmeztet, és akkor jönnek a javaslatok, és remélem, hogy ez így lesz a jövőben is. Tehát nem merek most nagyon hosszú távon tervezni, mert ugye beleszaladtunk az éracsínbe az elmúlt hónapokban, és én most júniusban vagyunk, július, augusztus, szeptember végig látok előre. Október, november, decemberben még számtalan program ötletem van, de ezt azért az elnökséggel szeretném megbeszélni, és várni az ő javaslataikat is. Azt gondolom, hogy az elnök úr élete most a baráti körről szól teljesen. Hát erre most nehéz válaszolnom, hogyha teljesen precízen akarok válaszolni. A Békés-megyei Kereskedelmi és Iparkamara általános alelnöke vagyok. Azért ott is nyugisabb helyzet volt a Covid idő alatt, most már beindulnak a rendezvények. Előadóként, rendezvények résztvevőjeként, szervezőjeként a kamara színeiben három budapesti bizottságnak, a Kamara Európai Uniós Bizottságának vagyok a Békés-megyéből delegált tagja, az Építésügyi Munkabizottságnak, egy innovációs gazdaságfejlesztési stratégiai bizottságnak oszlopos tagjaként dolgozok a megyébe. Általános alelnökként is vannak feladataim. Az EVOSZ elnökségének, az építőipari vállalkozók országos szövetsége elnökségének vagyok a tagja, a VOSZ elnökségének vagyok regnáló tagja, és újból kandidáltak, ott most következik majd a választás. A Magyar Mérnökkamara és a Békés-megyei Mérnökkamarának vagyok tagja, ugye az hivatásbeli kamara, tehát ott kvázi a jogosultságok attól függnek a mérnöki tervezői, szakértői és a felelős műszaki vezetői jogosultságok, az építészkamarának is tagja vagyok. Nem tudom még, mit felejtettem ki. Rosszul fogalmaz. De az úgy igaz a kérdésben a válasz az, hogy valóban most volt azért két olyan hetem, amikor a baráti kör teljes energiával kellett felvállalnom, mert
most kellett összerakni azokat a programokat, és be kellett indítani, ami a rég állított könyvbemutató volt, amit nagy sikerként apostrofáltam. Ez a mai rendezvény, amelyről most már kimondhatjuk, hogy szintén nagyon jól sikerült. Bízom a jövőbeli lakitelnek, én biztos vagyok benne, hogy jól fog sikerülni, csak mondom, még 4-5 jelentkező 36 főhöz elférne, ha nem leszünk annyian, akkor elmegyünk 32-en. Tehát most ez így igaz, hogy az elmúlt két hétben ezekre, ennek a előkészítésére, szervezésére több energiát kellett fordítanom, mint ahogy én ezt elképzeltem, mert ha ez egyenletesen oszlik meg, akkor nem lett volna olyan terhelés ebben az eltelt néhány napban.